nagyon jó formában. Igaz, unod? Igaz? Jaj, te! Jaj, te! Úgy tudok integetni a két kezemmel. Ajaj! Ajaj! Igaz, tudok beszélgetni. Mit csinálsz most, anyuka? Kommentál? Ha mondtad. Kell fölé? Mintázok mindjárt. Olyan. Tetszik nekem a hinta? Igen, bizony. Jaj, ájtozik, és itt ég a kandallóba a tűz, azt nagyon szeretem. Néha megy a tűz. De én szeretek itt lenni. Igen, még mosolygok is néha. Már elmúltam 2 hónapos. Igen. Igen. Én ilyen vagyok. Integetek. Az ujjamat is mutatom. Igen bizony. Ezt a kendőt elveszi anyuka, ne zavarj meg. Így, ne. Így. Jaj, így már jobb nekem is. Igen. Szia. Ajajaj, igen. Majd megmutatjuk mamának. Igen. Ekkora nagyot néztem, mama. Amióta nem láttál. Lógok le a székre. Jó. Igaz? Igaz, unod? És így nézem a mozgó tárgyakat. Így most balra, most másik irányba. Úgy nézem, így követem. Ilyen üdes vagyok. Mosolygó. Néha tudok sírni is, de most jó kedvem van, el is. Igaz? Integetek, puszi mindenkinek. Puszi, táj, úgy, talisztó.